kegyetlenül volt. Hullott a hó, és már sötétedett. Az esztendő utolsó napját mutatta a naptár. A kemény hidegben egy szegény kislány járta a sötétedő utcákat, hajadon főtt és mezítláb. Amikor elindult hazúról, még volt papucs a lábán, de annak nem sok hasznát vette, mert a papucs nagy volt, igen nagy, az édesanyja hordta valamikor. S ahogy két arra vágtató kocsi elől a járdára ugrott, egyszerre maradt le a lábáról mind a két papucs. Az egyikkel egy suhant szaladt el, azt mondta, hogy bölcsőnek használja, ha megházasodik, a másikat pedig meg se mezít láb járta át az utcákat, és kicsi lábát kékre-vörösre csípte a kegyetlen hideg. Rongyos kis kötényét összefogta. Egy halom kénes gyufa zörgött benne, egy skatuját meg a kezében szorongatott. Egész állónap hiába kínálgatta portékáját, egy szál gyufát se vettek tőle, és alamizsnát se adott neki senki. Éhesen és hidegtől reszkedve vánszorgott tovább, szívszakasztó látvány volt szegény. Csillogó hópelyhek tapadtak szépen göndörödő, hosszú szőke hajára, de nem is gondolt vele. Az ablakokból ragyogó világosság és sült liba pompás jószaga áradt ki az utcára, hiszen ünnep volt, szilveszter este. A szegény kis jelentésnek folyton csak ez járt az eszében. Behúzódott egy zúba, egy kiszögellő ház sarka mögé is maga alá hozta a kasztályát. Ott még jobban didergett, majd megvette az Isten hidege, de hazamenni nem mert, hiszen egész nap egy garast se keresett, s az apja biztosan veréssel fogadna. Nem otthon se jó. Padlásszobájukban farkasordító hideg van, a tető hasadékain besűvít a szél, hiába tömték be szalmával, meg rongyal a nagyobb réseket. Már egészen meggémberedtek a kis ujjai. De jó lenne egy szál gyufa, csak egyetlen egy szál. Ha kihúzna egyet a skatujából, oda dörzsölni a falhoz, és meggyújtaná a lángjánál, megmelegíthetné a kezét. Végre rászánta magát, s meggyújtott egy szálat. Milyen vidáman sercent, s hogy lobogott a lángja. Fényes volt, és meleg, mint a gyertyaláng, s a kislány boldogan tartotta fölébe a kezét. Csodálatos láng volt az. A szegény kis gyufaárus lány úgy érezte, mint a szép résztetejű, részcsövű vaskája előtt ülne. Olyan jó volt nézni a tüzet, olyan jó esett melegedni mellette. Már a lábát is kinyújtotta, hogy átjárja a meleg. De abban a pillanatban kilobbant a gyufaláng, eltűnt a vaskája, és a kislány ott ült a hideg falszögletben egy gyufacsonkkal a kezében. Elővette egy másik gyufát, meggyújtotta. Odahult a fény a falra, tenyérnyi világosságot vetett rá, s azon a helyen átlátszó lett a fal, mint a tiszta üveg. A kis gyufa áruslány beláthatott a szobába. Hófehér terítővel letakart, nagy asztal állt oda benn. Finom porcelán edények csillogtak rajta, s a közepén aszalt szilvával meg almával töltött sült liba illatozott. És ami a legcsodálatosabb volt, a sült liba egyszer csak kiugrott a tálból, s késelvillával a hátában bukdácsolva indult a kislány felé. Jaj, megint ellobbant a gyufalány, és nem látszott más, csak a puszta hideg fal. Újabb gyufát gyújtott. Fényénél gyönyörű szép karácsonyfát látott, még szebbet, ragyogóbbat, mint amit karácsony este a gazdag kereskedő szobájában, amikor belesett az üvegajtón. Ott ült a fa alatt, s nézte a száz meg száz gyertyát az ágak hegyén, a tarka díszecskéket, amiket eddig csak kirakatban láthatott. Már nyújtotta a kezét, hogy levegyen egyet, de akkor megint kihunyt a csepláng, és a sok karácsonyi gyertya lassan a magasba emelkedett, föl egészen az égig, s ott csupa tündöklő csillag lett belőle. Egyszer csak kivált közülük egy, s lehullott. Ragyogó fénycsíkot hasított a sötét égen. Valaki meghalt, mondta a kislány. Emlékezett rá, hogy a nagyanyja, az egyetlen, aki jó volt hozzá, és aki már rég meghalt, egyszer azt mondta, valahányszor lehull egy csillag, egy lélek áll az Isten színe elé. Megint oda dörzsölt egy szárgyufát a falhoz,
és egyszerre nagy világosság támadt körülötte. A tiszta fényben ott állt rég halott nagyanyja, és szeríden, hívogatóan nézett le kisunokájára. Nagyanyú, kiáltott fel a kislány. Nagyanyú, vigyél magaddal. Tudom, hogy itt hagysz hagyjufa végig ég, eltűnsz, mint a meleg kályha, meg a sült liba, meg a gyönyörűséges szép karácsonyfa. Ne hagyj itt, nagyanyú. És gyorsan a falhoz dörzsölt egy egész csomag gyufát, hogy marassza a kedves nagyanyót. A sok gyufa olyan fényességet árasztott, mintha a nap sütött volna. A nagyanyó sohasem volt olyan szép és erős. Karjára emelte a kislányt, s felemelkedett vele. Magasra. Igen, magasra, ahol nincs hideg, éhség, félelem, ahol csak öröm van és fényesség. A hideg reggelen ott találták a kis gyufaárus lányt a házszögletben. Kipirult arca mosolygott, de élet már nem volt benne. Megfagyott a csodákkal teli éjszakán. Ott feküdt a halott gyermek új esztendő reggelén, körülötte egy halom gyufáskatuja, és sok-sok elégett gyufaszál. Melegedni akart szegényke, mondták az emberek. Nem tudta senki, mennyi gyönyörűséget látott, és milyen fényesség vette körül, amikor a nagyanyja karján mindörökre elhagyta ezt a sötét világot.